Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy villámhír november 12-ére. Most vannak kihívások, nehézségek, különösen ami az anyagiakat illeti, vagy a munkát illeti. Az is lehet, hogy vannak támadások, korlátozások, de ne törődj most ezekkel az eseményekkel, hiszen nem tudod befolyásolni az eseményeket. Hagyd, hogy minden magától alakuljon. A következő napokban, hetekben megnyugszanak az események, meg lesz újra a nyugalom, a biztonság érzete. Az is lehet, hogy valaki megpróbál téged provokálni a munkahelyen, de légy csendes, légy visszahúzódó. Ne engedd meg azt, hogy mások beleavatkozzanak most a dolgaidba, és elérjék azt, hogy te bizonytalan légy, vagy dühös, mert vitázni akarnak veled. Ami még történik a mai napon és a következő napokban is, hogy egy férfi gondol rád a múltból. Számíthatsz arra, hogy ez a férfi visszatér, jelentkezik nálad, lesz újra találkozás, lesz újra kommunikáció. És most mutatok egy másik képet. Ajurvéda lefordítva az élet tudását, az élet bölcsességét jelenti. Van három irány vagy energiamező. Vata dósa jelenti a mozgást. Pita dósa jelenti a változásokat. Kapha dósa jelenti a stabil helyzetet, amikor meg kell valamit tartani. Ha megtekintem a napi horoszkópot november 12-ére, az indiai számítás szerint Szaturnusz bolygóig, mert ezek a személyes bolygók, ehhez jön a nap és a hold hatása. Akkor azt tudom megállapítani, hogy ezen a napon, tehát november 12-én a tűz elemében nincs bolygó. Akkor itt hiányzik valami, a bátorság, és hiányzik a mai napon a lelkesedés. A föld elemében van Szaturnusz bolygó, a víz elemében Vénusz bolygó és Jupiter. Ez kihat a kapha dósára, kihat a párkapcsolatra, ahol most megvannak a lehetőségek, és kialakulhat egy stabil, tartós párkapcsolat. A levegő elemében van Mars bolygó, Merkur bolygó, a nap és a hold. Ez a vata dósához tartozik, ahol van mozgás. Különösen a férfiaknál lesznek cselekvések, beszélgetések, ez a Merkur bolygó hatása, és a nap megvilágít valamit. Itt tisztázódni fog valami, azon kívül kihat a hold az eseményekre, amikor vagy anyai témákról van szó, vagy érzelmekről. Tehát a férfiak nyitottak lesznek most érzelmekről beszélni. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Denderá!